Üdvözlöm a szerdelezett műsor nézőit, és a stúdiókban üdvözlöm állandó vendégünket, Szigeti Attilát. Attila, szervusz. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Attila, egy kis több szakmai hozzáértést kérnék, mert te mondtad, hogy egy góllal nyerünk. Hát hogy van ez, kettővel nyertünk? Hát a stadionban menet összefutottam egyik barátommal is, és mondja, hogy már annyira kellene egy győzelem. Ezzel maximálisan egyet értettem, és hát sikerült. Hát nagyon kellett az a harmadik gól, mert kettőinél nagyon följöttek volna, rúgták azt, így is följöttek, de én azt gondolom, hogy az a harmadik gól nagyon fontos volt, tehát már úgy térdre rúgyasztotta a Slovant. Ez a győzelem mit állított meg egy időre, vagy akár végleg? Így kezdem a beszélgetést. Értékelésemben is írtam, hogy nagyon kellett ez a csapatnak, szakvezetőnek, akár a sportigazgatónak és a klubnak, szurkolónak, mindenkinek, mert hát így kell kilábalni egy hát véleményem szerint gödörbe voltunk, és így kell kilábolni abból, hogyha megverjük a nagy riválist, ugye. És hát most úgy Dunaszerdélyesen mondva, macsuk se volt ennek a Slovannak. Voltak helyzetecskéi, kialakítottak egy labdatartásos fölényt, egy más, akkor, mikor már cseréhez folyamodtunk, akkor ránk jöttek, de lényegében nem, hogy kellő ellenfelei voltunk, hanem felülmúltuk ezt a szóval mindenféle téren, akaratba, és az edzőjük is mondta ezt, Vladovec is mondta ezt, hogy nagyon megérdemelten nyertük ezt a derbit. Előző mérkőzésekben sokszor volt az, hogy láttuk a Slovantól, hogy kigurigáz minket, és gyakorlatilag nem jutunk a labdához. Most olyan fázisok nem voltak jó, voltak támadásaik, veszélyes támadásaik, de az a Isten igazából Slovan nem mutatott hasonlót, mint az előző mérkőzéseken, illetve nem engedtük nekünk, ez két oldalról is lehet megközelíteni. Na oké, kezdjük. Talán kezdjük az új játékossal, a Gurejval, és kezdjük Csermákkal, aki gyakorlatilag szintén új játékosnak számít. Kezdjük ezzel a kettővel. Hát úgymond tipológiailag nagyon-nagyon ilyen csatára volt szükségünk is. És tegnap előkerestem a YouTube-on néhány mozzanatát ennek a srácnak még az előző klubjában, és nagyon ott vannak adottságai. Fizikailag nagyon jók ezek a ütközései, ez a leütközés, amikor előnyt kell szereznie abban a szituációban, amikor mennek, párharcokban mennek. És hát láthattuk, hogy fölismeri azokat a helyzeteket, amikor gólt kell rúgni, vagy amikor gólra kell passzolni. Ez nagyon fontos egy játékosban, hogy ezek az adottságok megvannak, hogy nem önzősködj el azt a szituációt, vagy kiharcol egy olyan szituációt akár Csermáknak, amikor berúgta, amikor becsúszott a kapusnak. Szóval ezek azok a döntő momentumok, amire egy csatárnak szüksége van. Csermák, én említettem, hogy benne van a potenciál ebbe a játékosba. De a múltban már mondtam, hogy jól látok benne egyfajta vagányságot, és úgymond nagy mennyiségű munkát, amit a pályára tud vinni. És hát ezen a mérkőzésen is óriási munkát végzett. Tehát egész csapat óriási munkát végzett, és ez alól Csermák se volt kivétel. De most az, hogy mennyire egészítették ki egymást ez a két játékos, az jól mutatja az első fél idő, nagyon jó ott volt mind a kettő. Jó, ez a két játékos volt az a jelenség, ami újdonság volt a csapatunkban. A mérkőzés előtt viszont mindkét csapatnál voltak történések, gyakorlatilag hasonlóak plusz-mínusz, és ez fontos, hogy beszéljünk ezekről az előzményekről kisebb-nagyobb részben, akár győztes mérkőzés is volt. Maximálisan mély ponton van a Slovan, és ezt az edzőjük is a sajtótájékoztatón érzékeltette velünk, hogy néhány játékos individuálisan is annyira mély, mint csapat is mély ponton van, de mind játékos is nagyon mély ponton vannak néhányan.
Hát csak vegyük Bajricot, a teljesítményét, hát ez egyszerűen értékelhetetlen volt az egész mérkőzésen, és hiába van egy Kangavájuk, aki meccsről meccsre fantasztikus teljesítmény nyújtott, és nem bírja el. Hát nagyon hiányzik nekik egy olyan karizma, mint ugye a Kisvejsz, de én azt gondolom, hogy ezen dolgozik a Slovan, ezen dolgozik, hogy kiszakítsa a játékosokat. Hát ugye kaptak egy Cipruson, kaptak egy nagy pofont, és hát nem csak a Slovan, hanem a szlovák futball is, én azt gondolom. És hát ebből, hát edző legyen a talpán, aki ezeket a dolgokat, ezekből a profi játékosokból kiűzi, vagy olyan szintre teszi, hogy aztán a régi Slovant láthassuk működni, mint csapat, és működni, mint egyénileg a játékosok. Még a Slovanhoz hozzátenném, hogy ugye beszélünk arról, hogy milyen fontos egy jó kapus, de a jó kapusnál is nagyon fontos az, hogy milyen paszban van az egész csapat, a klub. Borjanon látni ezt, hogy kiváló kapus, talán a ligában egyik legjobb, de ő is megkapja ezt a 2-3 gólt, és ő is hibákat csinál, de ez gyakorlatilag egy lakmuszpapírja a Borján teljesítménye is, hogy hol van a klub. Így van, ez azon nyomban rányomja a teljesítményekre a bélyegét az, hogyha egy csapat nem úgy működik, ahogy szeretné akár a játékos, vagy akár edző, vagy akár a tulajdonos. És hát ő is képes. Viszont én azért nálam a Borján egy jó kapus, oké, nincs vele gond. Viszont a kapusokat én úgy osztályoznám, hogy például van egy Borján, aki egy fantasztikus védésekre képes, és van egy talán egy gyengébb képességű kapus, aki a fantasztikus védéseket talán nem tudja kivitelezni, de egy stabilabb teljesítményt nyújt. Van, no, ez hosszú történet a de kapusokkal. Értem, hogy nincs se nagyon magasan, se így hozza így azt a kellő átlagot, ami szinten fölött van, és biztonságot hozza. Pontosan, ezt én nálam Gulázsi talán a klubjában nagyon jól teljesítette a sérülés előtt. És hasonló habitusa kezd lenni a mi kapusunknak. Igen, így van. Így. És visszatérve a mi csapatunkhoz, ugye a Dachshoz. Hát azért nálunk tudva lévő, hogy magasan a léc. Hát a szurkolók, azért 8000 ember, aki megy a stadionba, azért legyen már magasan a léc. És ezt tudatosítani kell sportigazgatónak, tulajdonosnak, edzőnek, játékosnak. És én azt gondolom, hogy ez a sok kritika, ami érte a csapatot, és amit lehetett hallani, mert már nagyon csúnya kritikák is megjelentek, és az én azért nem mindennel értek egyet. És én a végsőkig védtem az edzőt, a Gulát is, vagy akár melyiket, aki itt volt, és még most is védem. Azért most a ráhatás a csapatra, és nagyon jól lekovácsolta ezt a Slovan elleni meccset. Be volt határolva a lehetősége a cserékkel. Ugye láthattuk, hogy már a labdatartás is, mikor cseréltünk, akkor megbomlott az a kezdőcsapat. Viszont hát történtek a múltban, talán nem megfelelő igazolások, ha bár a Gure nagyon jó igazolásnak tűnik, hát majd elválik a következőkben, a jövőben, hogy mit fog ő teljesíteni. Remélem, hogy lesz olyan hatékony, mi akár Krstović. És hát majd meglátjuk a következő játékosokat, akiket hozott. Ugye én bevallom őszintén, most már van rotáció lehetősége a edzőknek, akár a Herzel, akár Csermákkal, mondjuk még csatárposzton talán nem olyan nagyok a lehetőségek, de már kezd azért ez egy egyensúlyba hozza ezt a csapatot. És hát történtek olyan dolgok, sok kritika ért bennünket is, és ez egy kellő visszaválasz a szurkolóknak, a kritikusoknak, akár nekünk is itt a szervezetben, akik érintjük azokat a igazságokat, amik történtek, és ez egy kellő válasz a játékosoktól, akik hagytak kívánni valót, akár szakvezető, akár játékos, hagytak kívánni valót a teljesítményükből. Mennyire fontos egy játékos abban a csapatban, aki kicsit hullámvölgyben van? Mennyire fontos egy gól. És Gure gólja nagyon fontos volt ez, és pontosan a megfelelő mérkőzésen a Slovan ellen, mert lehet, hogyha a Michalovcinak, a Nagy Mihálynak, vagy akár van kisebb csapatnak, jó, berúgta ez az, és akkor jön egy győzelem, de azért ez itt van az, hogy a Slovant egy 3-1-re el tudtuk verni, úgy, hogy a Slovan nem volt olyan mérkőzés, hogy talán
talán benne lehetett a lehetőség az, hogy ez a Slovan nyerjen Dunaszerdáján. Ez nagyon fontos ennek a játékosnak a szerep. Hasonlóval akartam folytatni én is az első góllal. A Gure fontosságát és mit hozott a játéka, milyen új elemeket. Egyértelműen azt, hogy találtunk egy csatárt, akinél még pillanat, per pillanat, és remélem, itt szedején nem fogunk soha érezni sztáralőröket, ahogy a pályán kívül, úgy a pályán a meccs közben. Ellenkezőleg nagyon sokat futott, sokkal többet, mint Kostovics, és non-stop működött, mutatkozott, aktív volt, nem lehet hasonlítani se a Kostovics teljesítmény. Mindemellett a Leccsebe sztár lesz tuti, de amit itt művelt, ahhoz hasonlítom, hogy mit látunk most a Gurétól, és az első gól pontosan megmutatta azt, hogyha az edző a Kácsernak azokat a feladatokat fogja adni, amit amiről mi beszéltünk, hogy mire van a Kácsernek. Ha Kácsernek lesz ilyen játékos, akkor tud adni olyan passzokat és pontosakat, mert olyan pozícióban volt tényleg ez a srác, hogy nem lehetett rossz passzot adni neki. Szinte kérte azt a labdát, úgyhogy ez nagy hazadéka az egésznek, a középpályának is. Persze. Élénkebb. Így van, nagyon felszívták magukat a fiúk is. Én azt gondolom, hogy biztos voltak beszélgetések, amivel próbálták a játékosokat úgymond átlendíteni ebből a pici mélypontból, és én azt gondolom, hogy sikerült akár Kácsert, akár Dimunt, és jó pár játékost, aki talán ott volt. Kiemelhetnénk itt játékosokat, belenyúlt az edzőnk ebben a felállításba. Rendesen akár rendszert is vehetünk, mert én úgy látom, 4-4-2-t focisztunk, és az a két szélsőbek nem járt annyit fel, mint a múltban. Igen. Szóval ez nagyon jó, és még megemlíteném Gavrics munkáját, az egészet, tehát meg többét megemlítettünk, lehet, hogy majd fogjuk itt, majd fogod kérdezni, de hát Gavrics fantasztikus munkát tett le asztalra. Kezdjük három játékossal, akiknek a munkája nagyon is összefügg, kapus és a két középhátvéd. Ugye a két középhátvéd játék a Csingér és Kasa. Kasa csinált egy gyerekes hibát, rutintalan hibát, viszont itt nem is a konkrét szituációra kérdezek rá, hanem hogy működött neki a játék a kapusunkkal és a Csingérrel, illetve a többivel, a szélsőkkel, meg a középpályával ennek a hármasnak. Hogy ment? Én azt gondolom, hogy leegyszerűsítettük picit a játékunkat, és nem megyünk bele azokba a... Néha még csináljuk azokat a passzokat, de amikor kell. Amikor kell. Viszont nagyon jól működött ez a két belső védő. Azt, amit gólt kaptunk, az maximálisan középpálya hiba volt, meg kell szakítani azt a játékot, már 40-en vagy a középpályán azt, amit gólt kaptunk, ugye megtalálták az utat és berúgták. Én véleményem szerint az hogy a Kasa és a Csinger nagyon nagy munkát végzett, jól megértették egymást a Popovicsal, amikor kellett felrúgták a labdát, nem csicsomázták ott hátul, hogy még egy passz, nem játszották mindig azt a szélsőbeket, hogy most próbáljunk ott kihúzni ezt a Slovant, hanem ha kellett is. Ehhez megint csak nagyon szükség van egy ilyen játékosra, mint Gure, hogy azokat a párharcokat, amiket ugye Kostovics is megvívott, és ráadásul Gure jól is fejel, nagyon jó fizikummal rendelkezik a srác, és ez fontos ezekhez a fölpasszokhoz nagyon. Még a gólhoz talán ott nagy különbség volt a gyorsaságban. A Kasa és a Strelz, amit művelt, azt így lehet mondani, hogy meglátta a helyzetet, akció, gól, pont. Ez nagyon gyorsan lezajlott, miközben Kasának azt kellett volna csinálni, hogy meglátta a labdát nála, vagy ki kellett volna rúgni, és húzta maga előtt. 16-os torkában nem lehet így háttal szembeállni a kapussal, nem lát senkit hátulról, és még húzogatja ott a labdát. Így van, ki kell vágni, és nem kell spekulálni. Pontosan. Oké, szélsőkről beszéltünk, szélső átvédekről, hogy
nem futkároztak annyira fel. Mi volt a feladatuk? Mit láttál? Milyen összekötés volt a többi középpályás? Én azt gondolom, hogy az edzőnk arra fektette a hangsúlyt, hogy a középpálya oldja meg, ezáltal Gavrics oldja meg, és nagyban segítse azt a csatársort, az a két személyes csatársort, a Csermák és a Guré nagy mennyiséget futott, szóval nagyon megnézném nekik a futó mennyiségét, mert tényleg a Csermák már mutatta, hogy ő már nem. Egyszerűen elérkezett az a pillanat a mérkőzésen, hogy már azt mondta, hogy nem. És még azért még egyszer picit, még ment picit. A meccsen, ha ilyen játékosokra, ilyen mentalitásra kell a csapatba, van szükség a csapatnak. És a Gavrics, hát jól működtünk, jól ment a játék Kácsernak, mert Dimu nagyon jól vízhordó szerepét megoldotta. És ezáltal nem kellett annyiszor fölérkezni ennek a két szélső hátvédőnek, viszont nagyon jó teljesítmény nyújtott Anzuana, nagyon nagyot futballozott. Azokat a mélységből fölvezetett labdákat, amiket ő akár emlékezünk Davisre is, mikor megcsinálta, Anzuana szintén. Ezen a mérkőzésen fantasztikus teljesítmény nyújtott. Én szerintem Pinto is jól játszott. Hozta azt a teljesítményt, amit elvárnak tőle, de én azt gondolom, ki kell emelnünk Anzuanát. Abszolút, ezt megtettem én is a nyilatkozatomban, sőt, én még hozzátenném, hogy nem tudom, hogy látta magyar cseh mérkőzést, amikor arról beszélünk, hogy milyen sportszerűen, de jó keményen játszottak. Na, Anzuana is hasonlóan belépett, és nagyon keményen játszott, de sportszerűen, és pontosan azt látom Anzuanánál, amit a magyar cseh mérkőzésen, ami nagyon szükséges ebben a ligában, és hatékony, és Anzuana úgy néz ki, hogy nagyon jól tudja csinálni, és az a rengeteg munka, hát na, jó, Kankala szintet még nem éri el, de nálam hasonló volt a hozadéka Anzuana játékának, és eredményes volt Kankava, nem azt mondom sajnos, hála Istennek, Kankava munkája elveszett, mert nem voltak neki társai, de egyenlőt tennék a két játékos játéka közé. Maximális igaz, és Anzuanára volt egy piros lap is, mert hogyha két kézzel valaki elkapja a nyakát a játékosnak, az állam piros lap. Véleményem szerint ezt úgy kellett volna kiosztani, hogy Anzuana egy sárga, és azt hiszem, hogy Kasia volt ott, vagy ő volt, akik két kézzel erre, nem volt messze tőlem. Hát nagyon durva jelenet volt, de azt hiszem, hogy a játékvezető ezt átnézett felette, de véleményem szerint ezt jobb helyeken pirossal. Átnézett ezen a szituáción úgy, hogy átnézett a kuca szabálytalanságain, azok nem kemények voltak, hanem alattomos belemenések. Így van, ez picit keményebben kellett volna fogni, de hát na, tőlünk is láthatott egy néhány olyan dolgot. Nem könnyű egy dac szlovant levezetni, akár szlovant dacot levezetni, azért a 8000 valahány néző is ott van. Nem egyszerű, de ezeket a dolgokat, ami kézenfekvő, véleményem szerint be kell vállalni, és föl kell venni a játékvezetőnek. De ezen kívül szerintem oké volt. Hála Istennek nem adta meg ezt a 11-est, mert hasonló eset volt, emlékszel rá, a Rózsa hegy, amikor kiállították a Maci kapust, fejbe találták. Ez is az a szituáció volt, fejbe találták a srácot, ne így nyerjünk. Jó, mert na, én örültem, hogy nem fújtam azt a 11-est. Így van, így van. Rendben, Attila, gyakorlatilag ez a rendszerváltozás, erről beszéltünk elég sok ideig, és sikerült, mert próbálkozni három hátvédéssel nem volt értelme a csapatunknál, nem beszélve arról, hogy gyakorlatilag mi két hátvédés rendszert praktizáltunk. Most visszatértünk ahhoz a biztonságos négy hátvédés játékhoz, és a gördülékenyebben is nézett ki a játékunk, persze ahhoz nem biztos, hogy összejött volna ez a kompaktabb játék, ha nincs a Guré, mert ez is hozzásegített, nem csak az, hogy négy hátvéddel, hanem Guré is. Úgyhogy ezzel a két mozdulattal itt a középpálya jobb lett, látható, nézhetőbb.
Pontosan, még azt is megkockáztatom, hogy ez a 4-4-1-1-es játékot is játszottunk, mert néha Gure ott volt a Linean és a Csermák, még egyszer mondom, fantasztikus futómennyiséget, de 4-4-2-nél maradjunk. Hát nem tudom, ki nyilatkozta le a sportigazgató vagy az edzőnk a héten, ugye, vagyis ott a múlt héten, hogy sokoldalú csapatot szeretnének kialakítani. Most nálam ez a sokoldalú csapat az, hogy akár 4-4-2-re megyünk, akár 4-3-3-ra megyünk, akkor ezeket a dolgokat tudják a játékosok maximálisan megvalósítani. Látunk kreatív csapatokat, akik egy mérkőzésen, hát nagy csapatokról is beszéltünk, egy mérkőzésen rengeteg formációt kialakítnak, szóval pillanatok alatt átállnak, és a játékos tudja ezt, meg tudja ezt valósítani. Szóval ezek olyan dolgok, hogy az edzőnek az elképzelését a játékosnak meg kell valósítani a pályán, de hogyha a játékos nem rendelkezik olyan szinttel, hogy nem tud átállni fejbe, ezekre az átállásokra, ezekre a formációkra, akkor csinálhat az edző, amit meghúzódhat a kispadon is a két edző. Nagyon szépen, jól játszottuk ezt a formációt, és merem állítani, hogy ez nem a végső, mert lesznek aktívabbak is a két szélsőbekünk, egy olyan csapat ellen, aki tényleg betömörül, és majd fogjuk segíteni azt a támadást. Meglátjuk, hogy mit fognak hozni a új játékosok. Azzal, hogy idejött a Gure, akkor én most a Gavristól várok nagyobb berobbanást az egész történetbe, és az, hogy abból a 100%-ból, amire képes, többet lássunk, mint 50%-ot, hogy mennyit láttunk. Én most a Gavristól várom a legtöbbet, amit lehet, és jó partnere van. Még engedd meg ezt a gondolat, hogy a Gure abból a szempontból is jó partner, hogy nagyon sokat fut, de nem feleslegesen. Effektív összes futása. Most lehetett látni a második gólnál, hogy milyen okosan futott. Szóval nézted azt a trajektóriát, hogy merre futott, hogy hogyan fölösleges lépést nem csinált, azonnal ott arra ment, ahova kellett menni, és ez nagyon könnyíti a többi játékosnak a tevékenységet, főleg Gavrisnak, és ezért volt gondja például a Niarkosszal, akinek saját játékostársa nem tudta leolvasni, hogy merre fut. Így van, és Guréban megvan a kellő alázat látni rajta, hogy nagyon megköszönten a nézőknek minden. Hát reméljük, hogy így is marad. Azért a Dunaszerdai közeg képes pillanatok alatt sztárt csinálni játékosból, amit lehet, hogy egy picit nem könnyű kezelni, akár Krisztovicsnak, akár Gurének, de bízom benne, hogy ez a srác, ez marad a szerénység bizonyos szintjén, és majd ilyen teljesítményt fog nyújtani, ami az első gól fantasztikus volt, fölismerte a helyzetet, berúgta. Én szeretném a Gure története ne legyen olyan sablonos, mint amilyen volt előzőleg. Ad egy kiváló játékos, szerintem nagy a potenciál benne, sokat adhat a csapatnak, de ne hagyjuk, ahogy te mondod, ne hagyjuk, hogy olyan sztár alulűrjei legyenek, mint Krisztovicsnak. Verjük bele azt, hogy csapatjáték első perctől. Nem szabad, hogy kicsúszson ez a játékos úgy a edző kezéből, úgy a sportigazgató kezéből. És a harmadik dolog, ha ez a játékos elmegy fél év múlva, egy év múlva, akkor fölösleges volt. Hát így van, ez még hogyha 5 millióért fogjuk eladni, akkor is. Várjunk vele legalább egy ciklust. Egy ciklust, így, hogy mit tud letenni az asztalra, mennyire tud segíteni a csapatnak. Én most akár a Slovan és akár előzőleg is, mikor arról beszéltem, hogy van egy jó káderünk. A Nike Liga szintjéhez van egy jó káderünk, hogy most tényleg idő kellett ahhoz, hogy Gula, mert én még mindig nem értek egyet azokkal, akik elküldenék őt, akik megvádolják olyan dolgokkal.
Ő idejött, teszi a dolgát, amire kérték. Én ezt maximálisan aláírom. Nem írom alá a nyilatkozatát, amit a hazai pályából tett, a nyilatkozott, nem értek egyet a sportigazgatónak a nyilatkozatával. Viszont én nem, tudom azt, hogy nem könnyű ezeket a dolgokat összerakni. És van egy bizonyos fajta közeg Dunaszerdán felvidéken, aki elvárásokat gördít a csapattal szemben, a sportigazgatóval szemben, az edzőnkkel szemben. Nem egyszerű ezeket a dolgokat összehozni. Remélem, hogy ez a Szolván győzelem és a ugye a Gula edző is megemlítette, hogy elindít egy olyan úton bennünket, ami jó lesz. Türelmesebbnek kell lenni a szurkolónak, türelmesebbnek kell lenni a csapattal, mindenkivel szemben. Két-három dolgot megemlítenek. Ugye sokan kérdezték tőlünk is, hogy miért mondjuk még mindig a Guláról, hogy jó edző szerintünk. Há már két dolog, mi elkülönítettük azt, hogy milyen, mit látunk benne, hogy milyen így a komplex edzői tudása, és attól, hogy konkrétan mit csinál a meccseken, mit csinál a szezon közben. Ez különbség, és ez volt az a fókusz, hogy a Gulára is nyomtunk, és nyomást gyakoroltunk arra, hogy viselkedjen az edzői pozícióhoz méltóan, és a Gula névhez is méltóan, és ne csináljon olyan húzásokat, amik nem szakmai húzások, és itt Oké, fentről jön a feladat, és de én arra azt mondanám, hogy meg lehet valamilyen módon érteni, mert Szlovákiában nem jellemzők az edzők a Vejszen kívül arról, hogy ellent mondanának valami szakmaiatlan dolognak, de szükség van rá. Szerdáján szükség van, hogy Gula kimondja azt, hogy nem itt húzunk egy csíkot, és ezt nem lehet csinálni, hanem akkor nem jól csinálja a munkáját, ezt meg kell neki csinálni. Másik oldalon sportigazgató is ő egyensúlyról beszélt, hogy szerintem közegről beszélt, hogy végletekben mozgunk, hogy vagy dicsérjük, vagy nem. Abszolút nem így vannak a dolgok. Szerintem pont egy pár döntés végletekből megy. Jó döntés kíséri, vagy váltja a rossz döntéseket, és itt kell egyensúlyt hozni, és nem végletekbe futkosni a transfereknél a sportigazgatónak. Szóval ez a történet nem arról szól, hogy mi most azt éljük át, hogy flottul megy az, amit elképzeltek. Na nem, abszolút az utolsó hetek, hónapok nem úgy voltak, ahogy a edző még a sportigazgató elképzelte, csak valami rossz módon kommunikálják ezt le. Jobb lett volna lekommunikálni, hogy hibát követtünk el itt és itt és itt. Így vagyok ezzel a beszélgetéssel a hazai pályán és a másnap megjelent Jan van Weerde kijelentéssel. Már késő volt magyarázni a Szolgait, késő volt magyarázni a Kalmárt, és pár nappal a Szlovan meccs előtt megnyitották teljesen feleslegesen, és rosszul. És rosszul. Én nem értem, hogy miért nem lehetett megcsinálni ezt. Vegyük azt a modell szituációt, hogy ez volt a helyzet. Vagy igen, vagy nem. Kiestünk, és előtte nem nagyon jó viszony volt a Kalmár és a Gula között, mind a kettő pakliban volt. Mivel kiestünk a kupából, nincs annyi pénz, és mivel nincs annyi pénz, Kalmár a drága focisták közé tartozik. Normális klubban, ez teljesen normális dolog, hogy van egy játékos, aki most a budgeton kívül van. Nyíltan meg kellett volna beszélni a játékossal, ez és ez van, és a szurkolókkal is, hogy ez és ez van, és szerzünk helyette megfelelő játékost. Mi történt volna? Semmi. A nézők azt mondták volna, oké, hozzatok, ha így nyíltan lett volna beszélve erről. Ez helyett olyan nyilatkozatokat írni, hogy ez miatt, az miatt, ez miatt, még eredményen péntéken olyat mondtunk, hogy az rendesen rúgott. Így van, amatőr nyilatkozatok voltak ezek. Ezt én kimerem jelenteni, hogy ilyen kicsi amatőr szintű nyilatkozatok voltak, de ezzel nem szeretném bántani én a sportigazgatót vagy az edzőnket. Vannak ilyen
úgymond elhamarkodott, vagy mellé ment nyilatkozatok, akár a tulajdonos is nyilatkozatot, hogy egyszer lehet ellopni a bajnokságot tőlünk. Hát ezek a nyilatkozatok, most egy hirtelen felindultságból megtörtént nyilatkozatok. Most pár dologgal foglalkozzak, amit elmondtál itt előttem. Az egyik dolog az, hogyha elmegy egy Davis, egy Blackman, egy Kalmár, egy Krisztovics, aki véleményem szerint a Nikkei Liga meghatározó játékosai közé tartozik, akkor jöhet itt volna Dunaszerdai Ancelotti, hogyha a játékos magát nem tudja egy bizonyos szinten átlendíteni, és lehet, hogy a gula abba a stádiumba kevés volt ehhez, akár Kácsér rossz teljesítménye, akár más dolgokat is meg lehet ezen világítani. Jöhet itt volna bármilyen edző. Ez a mérkőzés kellett ahhoz, és én azt gondolom, hogy Gula van olyan jó pszichológus, hogy a kabin most már rendben van. Látni a gyerekeken. Nagyon látni, hogy össze vannak, gratulálnak, oda mennek, örülnek. Jött a guré, látom, hogy beilleszkedik a srác. És így most talán kialakul ez a dolog. Na most ez a két nyilatkozat nagyon szerencsés időben jelent meg. Nem szeretnék vele foglalkozni, mindenki olvasta és tegye, ahova akarja. Most visszatérve picit a Weiss-féle és a Slovan-féle szurkoló kivonulásra és minden. És például a Weiss-nek a beállítottságára és a mentalitásról kalapomot leveszem. Ő amit kimer jelenteni és neki mer menni azoknak az embereknek, akik szakmaiatlan emberek, és itt akár a Kmotrikokat is veszem, mert ugye a Kmotrik, én véleményem szerint ő mindenkivel bratizik a szurkolókkal, mert hát ők hozzák a pénzt, és azokkal az emberekkel, játékosokkal ugye, akikkel, és az edző egy picit mellékvágányról jut. Egy ilyen zárójelbe ide tenném azt, hogy emlékezzünk Német Antinak hasonló volt. Most, amit Weiss kimer nyilatkozni, hogy itt a szurkolók kihúznak egy transzparenst, és kivonulnak a 60. vagy hányadik percbe, ez nagyon nem jó. Az nagyon nem jó, hogyha Német Antit a saját emberei, vagy saját közege. Mi vérünk, takarodj. És nagyon nem jó, hogy tényleg ezek a 16 vagy nem suhancok itt kivonulnak, és az, nem a edző mellé állnak. A Weiss, nem hiszem, hogy a Slovanban azért van, hogy azért a fizetésért most, amit megkap. Ezt már nagyon régen összeszedte magát külföldön és olyan kluboknál, ahol vastagon megfizették. Ő a Slovanért van itt, és a Slovan a szíve ennek is. Ők, hogy itt tüntetnek, hogy most kivonulnak, mert jött egy-két eredmény, olyan, ami bármilyen csapatnál bejöhet. És most szeretnék nem kérdőjelet, hanem miért kötőjelet tenni az, hogy ne essünk soha ebben hibába Dunaszerdáján a szurkolók részéről. Mert nagyon-nagyon sokan kritizálták a Gulát olyan szinten, és most is kritizálják olyan szinten, ami már nagyon-nagyon necces. Már mindent mondtuk, magyartalanítás, már mindent mondtunk rá. Nem, álljunk a csapat mellé, és álljunk a Gula, mert én is kritizáltam őt. Én mai napig, akár mikor megmondom neki a magamét, hogyha megkérdeznek, vagy itt veled. A Gulának ki kell állni, az mellett, hogy kell neki a minőség. És nem 8. vagy 7. körbe, de időben. Ha azt akarjátok tőlem, a nemzetközi porondra vigyem a csapatot, akkor ne a 8. körbe hozzatok egy adekvát csatárt a Krisztovics helyett. Már hogy a Niarkhoz nem volt adekvát, az biztos. Oké, de térjünk vissza a 3 pontos szlovanveréshez. Kapusunk, arról nem beszéltünk. Megfogott bennünket. Ugye volt az a ominózus lövés, amit nagyon jól hárított, kijött, de biztosítottak a védők. Nagyon fontos momentuma volt a mérkőzésnek, ellenbe olyan megmozdulása, amikor ugye elvesztette a labdát és megrúgtuk a másodikat. Lélektanilag nagyon fontos momentum volt ez a mérkőzése. És hát erről, amit előbb mutattál, hogy a Popovics hozza azt a teljesítményt, amit valamikor Petrás nem tudott hozni. Benne voltak azok a hibaszázalékok, amik benne voltak, és emlegethetnénk itt meccseket, hogy mentek el, vagy milyen.
Még egy nagyon röviden hozzászólok. Láttam védeni a Petrást. Petrás a második kapus pozíciójából nem lesz vetétás a Popovicsnak, ha fogja folytatni ezt a tyap-tyapot. Nézd meg, nem csak az első gól, de a többi is tyap-tyapozik még mindig. Úgyhogy ennek nincs értelme, ennek eleje, hátulja nincs annak a típusú stílusnak, meg a védésnek. Nézzük meg, remélem, hogy nem fogják rányomni soha a Popovicsra. Nézd meg, milyen stílusosan és effektíven mozog a Popovics beadásoknál, és még a centereknél, és a 5-ös és a 11-es között. Szóval ez stílus, ez a kapus, nem a tyap-tyap. És lezárnám ezt a témát. Szóval, Gurérről beszéltünk, kiről nem beszéltünk még játékosok közül. Nagyon tetszett, ahogy működött nekem a Csinger és a Kasa együttműködés a kapussal. Szóval szervezték, megszűrték, visszajött a középpálya, szóltak egymásnak. Jó volt ezt látni, és hát valahol nem hiányzott Risvanis. És gondolkodtam a mérkőzés alatt, hogy most, ha Risvanis játszona, és ő gondolkozása oda raknám két belső védő közé most, valamelyik helyett, akkor nem biztos, hogy jó lenne. Egyszerűen játszott Csinger, egyszerűen játszott Kasa, és lehet, hogy még ha maga után kívánni valót a játékuk, de én azt hiszem, hogy jól szűrték, jól megoldották ezt a feladatot Anzuanával és Pintóval egyetemben. Nagyon nagy szükség volt Dimon segítsége, nagyon-nagyon szükség volt Kácser jó teljesítményére, akár Gavrics rengeteg mozgásáról, akár a másik felén Trusza rengeteg munkájával. Ez nagyon, nagyon szükség volt ennek a középpályának, ennek a négy középpályásnak a segítségére, ahhoz, hogy a két belső védő jól működjön. Megszűrje a Kangava féle akciókat olyan távolságból kaputól, hogy ne tudjanak beljebb jönni, ne tudjanak individuálisan ott, és besűrűsítettük. A megválasztások, amikor el kell rúgni, elrúgtuk, amikor le kell passzolni, akkor kipasszolhat. Szóval ez egy nagyon jól sikerült mérkőzés volt szerintem a két belső védőnknek. Amihez kellett ez a gondolkodás, mert lehet, hogyha egy Risvanis-féle gondolkodás, akkor becsúszik egy olyan faul, ami lehet, hogy volt, vagy 11-est érnem. Izgalmas téma feldobtad, hogy most Risvanisszal milyen lett volna. Egyértelmű, hogy a gyorsaság, illetve lassúsága Risvanisnak mínusz lett volna, és azt, ha hozzászámítjuk, hogy milyen formában van, és milyen fegyelmezetlen, szóval biztos, hogy ez jobb választás volt. Akár a piros lap küldte őt a tribűnre, és nem az edző, vagy a cserepadra. Megoldotta a piros lap, megoldották a játékvezetők ezt helyettünk. Viszont a kérdés az, hogy amiben nagyon erős volt a szervezésben, hogy nem is ezen a meccsen, szerintem azt már meglátjuk a következő mérkőzésen, hogy ez a páros, ha marad ez a páros, hogy fog boldogulni egy Skalica ellen, mert ott nagyon fontos a szervezés, hogy az milyen szinten lesz. Na most, hogyha ilyen teljesítményű középpályával fogunk rendelkezni, amit most csináltok, akkor nem hiszem, hogy akkora tehel lesz a két belső védőnkre. Pillanat, én csak arra gondolom, hogy a idegenbeli még az egy meccs más. Igen, értem, mit mondasz. Teljesen más képe lesz ennek a meccsnek. Én azt gondolom, hogy Anzuana és Pinto szerepe teljesen más lesz, mint a Szolnál. Feljebb fognak játszani, ott fogjuk akarni majd megnyitni a támadásokat, vagyis megnyitni az ellenfelet. Teljesen más lát, és benne van az, hogy akár 40%-os gyengébb teljesítményt fogunk nyújtani, mert egyszerűen nem fogjuk tudni megoldani azt a Skalica-féle agresszív, tömör, buszbehúzós játékot, amit majd ellenünk fognak játszani. Nem hiszem el, hogy Dunaszerdeje ellen, ha ilyen teljesítményt nyújtunk, de szóval ellen, valaki is fölveszi a kesztyűt.
Van egy csapat még, aki fölveszi a kesztyűt, mert ezzel a teljesítményen képesek meg bárkit lemosni a pályáról. Hogyha ilyen taktikát választanak, mint a Slovan, vagy ilyen a futballozni szeretni vágyó csapat lesz az ellenfelünk a ligába. Akár Nagyszombat, akár Trencsé. Én nagyon sajnálom, hogy a Slovan talán nem jött előbb, és ezt a teljesítményt nem tudtuk volna előbb, mert a Bestetsze nem nyert volna Dunaszerdán. Én ezt kimerem jelenteni. Nincs olyan jó csapat Bestetsze, hogy megverjen bennünket még egyszer. Igen, de Gure nélkül szerintem nem ment volna úgy. És itt a Gure jelenléte, én szerintem mi lesz a hozadéka? Nagyon várom azt a hozadékát, ami egy idegenbeli meccsen lesz, amikor a ellenfélnek támadni kell, és nem tud fölmenni, mert ott lesz egy Gure, és le fog kötni 2-3 játékost, és aktívabb játékkal, mint a Krstović. Hát így van. Viszont én itt említeném meg azt, hogy hát miért kellett nekünk még gól ellen Krstović? Hát már meg volt, képbe volt a dolog. Lehet, hogy a tárgyalások nem voltak olyan szinten, vagy nem voltak előre haladottak. De már ezt le kellett volna zsírozni, hogy Gurét idehozni akkor talán, mikor még már Krstović sarazza le a cipőjét, és már ment volna el, mikor a Cetlit írta mi a fenére a fali újságról, hogy sziasztok, elbúcsúzom, és aztán még elutazott a csapattal egy mérkőzésre. Hát ezt a Gurét, ezt már hamarabb, és ezek a dolgok, amit a szurkoló nem tud megérteni, hogy miért nem zsírozzuk le azokat a játékosokat korábban, akivel tervezünk. Látod, hogy hasonló szintű, mint a Gure szerint a futkár az Európában nagyon sok, és olyan oké, kell rá, meg kell találni őt, de Gure nem az a játékos, aki most egy a millió közül abszolút nem Európában. Úgyhogy, és pontosan itt van az, amikor edzőnek le kell húzni a sportigazgatóval szembe csíkot, hogy hozd nekem ide ezt a játékos, és ezt már küld el, mert a Krstović a jó példája, mert az már tavaly csinálta a fesztivált, és már tavaly is kezdett önzősködni, ami semmilyen klubnak, semmilyen csapatnak nem hoz pozitívat. Előbb vagy utóbb a kabintól kezdve mindent, és újból kell alakítani a kabint is, a jó hangulatot, a rendszert. Mert milyen rendszer az, ha van 10 játékosod a mezőnyben, és mínusz egy játékosod van? Így van. Hát emlékszem olyan cserére, mikor simogattuk Krstovićot, vagy emlékszem, mikor meghúzódott szegény feje. Nagyon sok mindenre emlékszem, amikor Isten ments hozzáért az ellenfél, és akkor Jézus Mária mi tört. De jó, ez a múlt. Van egy Gurénk, ami szerintem nagyon jó megválasztás. Nem tudom, hogy ki hozta ide, vagy ki se, ki nézte ki ezt a játékost, de még egyszer mondom, ezt a szavat tipológia, nagyon jó választás volt. Nagyon jó fizikummal rendelkezik, jól felismeri, és azok a indulások, azok a ütközések, azok jó játékosra vannak. Szóval... Attila, nyertünk, segített nekünk ez a 3 pont, jól jött. Hasonlatokat nem akarom, hogy jól jött, mint a nézők írják be, amit gondolnak. Lehet kreálni valamit, de ezzel nem fejeződött be, mert nézzük a táblázatot, itt ha kikapunk Skalicán, akkor ugyanott vagyunk, mint a Slovan meccsen. Megmerem kockáztatni, hogy jön egy olyan széria a játékunkba és az eredményességünkbe, ami lendíti a csapatot előre. Táblázat éle felé, az első helye felé. És ez a mérkőzés nagyban hozzásegített, de azt gondolom, hogy a Gure személye kialakult atmoszféra, most már nem fogunk kikapni Skalicán. Biztos vagyok benne, szinte biztos vagyok benne, ezt nem lehet mondani, hogy biztos, de szinte biztos vagyok benne, hogy nem fogunk kikapni. Benne van egy X-es játék, hogy sikerül kivédekezni ennek az ellenfélnek, a Skalicánok ezt az eredményt. Nem hiszem, hogy kikapunk. Nagyságrendékben jobb csapat vagyunk, mint a Skalica. És nagyságrendékben jobbak vagyunk, mint akár Banská Bystrica. És az, hogy most kikaptunk, benne van a pakliba, hát most vegyünk egy mérkőzést, mint a Inter Milan, AC Milan, hogyha idehozhatom, ugye, hát 5-1 lett az eredmény. Ilyen eredménynél nyugodtan. Hát szombaton, én nem is tudom, hogy letargiába estem. Na de
aztán szombat este már lehetett az interneten olvasni, és vasárnap délelőtt lehetett az interneten olvasni, hogy hát bizony bementek a vezetők, bementek a öltözőbe, és elég szép számmal, és számon kérték ezt a teljesítményt, és hát egy olyan csapatról beszélünk, aki a legtöbbet költötte az olasz bajnokságból az erősítésekre. Most képzeljük el, vetítsük át ezt most ide Dunaszerdájára, hogy mi történt volna, fölrobbanik a stadion és a szurkolók, itt lehet, hogy kiegyenesítették volna a kaszát. Most ezt azért tisztázni kell, hogy nekünk szurkolóknak is türelmesebbnek is, és nem mindent leírni azonnal interneten, mert vannak tényleg olyan sértések. Személyeskedő. Másik oldalon hozzájárult a csapat és a vezetőség is hozzá. Nem akarom ezzel védeni azokat, már azt nem lehet védeni, de például pénteken olyan szituáció volt, azt most meg nem állítod. Abba és a bármelyik oldalon lett volna, nem állítod meg, mert kitörled, akkor jön a újabb lavina. Ott már eljutottunk olyan szinten, hogy robbant mindenki. Hát ezért nem szerencsés, ezért kellene egy picit jobban, egy kicsit átgondoltabban ezeket a dolgokat kezelni, akár okosabb emberektől megkérdezni, hogy hát figyelj, de üljünk le, most beszéljük meg ezt, hogy mikor hozzuk ezt, vagy mi ez, ezt nézzük meg, hogy mit írtunk le, vagy mit mondtunk. Nem volt szerencsés ez a két nyilatkozat. Időzítés, még utoljára térek vissza hozzá, időzítés nem volt jó, és olyan, mintha nem is érezték volna, hogy mi történik a buborékokon kívül. Mi a hangulat a buborékokon kívül? Hát így van, és akkor gondoljuk el, hogyha jött volna egy negatív eredmény Szlovan ellen, akkor... Attól féltem. Nagyon-nagyon féltem tőle. Egyfajta düh érezhető szurkolók, még bennem is volt egyfajta düh, mert mindenkiben nem is. De tényleg azért hidegfejjel gondolkodva türelmesebbnek kell lenni a csapattal, türelmesebbnek kell lenni a edzővel és akár a sportigazgatóval is. Benne van a pakliba, de értsék meg ők is, hogy azért mi is emberekből vagyunk, és mi is szeretnénk azt, hogy ha ne kapjunk ki Besztercétől otthon, vagy ne legyünk a hatodik helyen a táblázaton. Mindenki feszült volt, és már nekünk sem volt jó járni, forgatni ilyen mérkőzések után. Amit láttunk, és nem volt jó látvány, azt még egy órával elemezni. Sokkal jobb volt ma jönni a forgatásra. De ez a három pont, ez a nyereség, ez egy momentum, amin építeni kell, és alázatosan folytatni. Nem csak a részleges dolgok helyrehozását, hanem a hosszú távot, mert ez volt az az eset, ahol lehetett látni, hogy itt a edző és a sportigazgató között a szakmai vita nincs egyensúlyban, úgy, ahogy a Szlovanban. Én csak annyit tennék hozzá, hogy én nagyon szép eredmény. Gratulálok a fiúknak. Leveszem a kalapomat az edző előtt, edzőjeink előtt, Balujék előtt is nagyon küzdöttek. Akár Antal Gabor nagyon nagyot működött a kis padon, azért fészemben oda néztem, és tényleg a negyedik játékvezető, amit leművelt, az valami fantázia volt, mosolyogtam is magamba. Szóval nagyon nagy fegyvert én, viszont nem töröl ki olyan dolgokat nálam ez a eredmény. És ennek előtte még említeném, hogy nagyon kívánom a csapatnak, hogy folytassa ezt a szereplést és ezt a csapatként működő játékot, ezt a együttlétet az elkövetkezőkben is, és akár a bajnoki címért is játszhatunk. Kimerem jelenteni. Viszont ez nem törli ki nálam azt, hogy Szolgai nincs a csapat körül, Leginus nincs a csapat körül, nem törli ki nálam azt, hogy van némi amatőrizmus olyan nyilatkozatokban, ami tényleg megfejthetetlen szurkolónak, nekem, neked, bár embernek, és ezeken a dolgokon az elkövetkezőkben próbáljunk javítani. Én nem szeretném fokozni itt a okoskodásaimat, hogy mit,
amit mi elmondtunk a múltban, nem ütközött az igazsággal, nem volt távol az igazságtól. Nagyon sok mindent érintettünk, és elmondtunk, hogy ez azért, ezt próbáljuk meg. És itt szeretném én jobb útra terelni talán a szurkolókat is. Nagyon jó volt látni most ezt a B-középet, ahogy működött. Nagyon jó volt ott a IBS-t, a ultrák mellett, a vidékiakat is, és nagyon-nagyon hozzátettek ehhez az eredményhez. Nagyon-nagyon hozzátettek ehhez a derbihez. Szép volt a kóreó, ugye gyönyörű volt a füst, minden, és ebbe is felülmúltuk a Slovant. Én azt gondolom, hogy meg lehet kapaszkodni egy ilyenfajta lélektani előnybe, mint akár a szurkolói háttér, mint akár a Slovan ott léte, mert még mindig azt gondolom, hogy ő a legnagyobb riválisunk a bajnoki címben. És én tartom még azt a véleményemet, hogy nem szabad elhanyagolnunk a kupa szereplést. Most ugye más lesz a besorolás, más fog játszani egy szlovák kupa győztes. Más lesz a besorolás, csak ezt akarom mondani, nem szabad elhanyagolni, és biztos vagyok benne, hogy ezt a klubunknál is tudják. Edzőnk is, sportigazgatónk is. Én csak minden jót kívánok a csapatnak, és magunknak is, mert tényleg, ahogy mondod, jobb volt eljönni egy forgatásról. Ilyen szájízzel, és nyugodtabban aludtam, hogy mi lesz majd holnap reggel Portibivel a szerdán. Igen. Hát érezhető rajtad is, meg rajtam is gondolom, hát egy vereség után ez, azért már csináljuk egy-két éve ezt a dolgot, és megéltünk itt nagy dolgokat, még kevésbé nagy dolgokat, mélységekben is voltunk, és magasságokban is voltunk, mikor a csapattal foglalkoztunk is. Hát most gondold el, hogy mennyi edzőt megértünk ebben a szerdahelyzetben, és azért mindnél érintettünk olyan dolgokat, ami nem állt messze a valóságtól. Én meg tényleg egy mondatot szeretnék hozzátenni, amire észrevételem az egészben. Én nagyon nem szeretem azt a szavat, hogy krákogók. És nagyon sok szurkoló fölírja ilyenkor, hogy na, hol vannak a krákogók, hisz megvertük a Slovant, és meldöngetősen mi kitartottunk a csapat mellett, és ezeket a dolgokat mondják, hogy most hol vattok ti. Ez majdnem olyan, mint a magyar választások, a Magyar Fórum, a Szövetség, meg a Híd, meg stb. Széthúz 3-6 felé a magyar. Szóval azok a krákogók szerintem csak azért krákogók, mert szeretnének egy jobbat, és azért ellendrukkerok valahol, mert szeretnének egy jobb csapatot, egy olyan csapatot, aki eredményes. Már hiányzik az eredmény megint csak a dadszurkolónak. Szóval ezeket a dolgokat ne húzzunk szét, mint szurkolók, hanem egyben. Olyan jó volt ez a B-középet látni. Jókat szoktam mosolyogni azt, mikor azt mondják, hogy én a végletekig kiállok a csapatért. Hát én is kiállok a csapatért végletekig, de én azért megkritizálom vastagon, mert egy-két mérkőzést én is átéltem, még láttam már, voltam test közelből is, és tudom, hogy mire képes a játékos, mire képes az edző, mire képes szurkoló. Szóval nem áll, hogy itt ketté osztódjunk azzal, hogy most ki tart ki a csapat mellett is, ki nem. Én azt gondolom, hogy a nézőknek is, a B-középnek is egy egészséges kritikát kell megfogalmazni, úgy, ahogy megfogalmaztak Trencsében néhányon nem. Volt ott némi konfliktus, és hát el kell mondani a játékosoknak, hogy hát a gyerekek ez nem teljesítmény. Hát még nem óvoda. Még nem óvoda. Így van. Így van. Oké, utolsó gondolat. Hétvégén Szakolca. Röviden, két mondattal, mit vársz? Győzelmet. Imperatív nélkül, magyarázkodás nélkül, mit kell látni? Úgy, ahogy ennél a mesnél azt mondtad, hogy minden, hogy milyen játékkal, de egy góllal nyerni kell. Így van, győzelmet, és arra szóljunk a táblázaton felfelé, mert nyugodtabb a szurkoló, nyugodtabb mindenki. A csapat, a szurkoló, mindenki, edző, sportigazgató, tulajdonos, mindenki. Szóval csak az, hogy amit előbb is említettem, teljesen más lesz ez a mérkőzés. És ne felejtsük el azt, hogy a teljesítményünk is romolhat egy olyan csapat ellen, aki tényleg csak elsődleges szempont az lesz, hogy egy kontrajátékra vagy egy védekezésre összpontosítsuk. Nem ismerem ezt a új Szakolcát, hogy mire képes, hogy most milyen játékerőt képvisel. Hazudnák, hogyha tudnám meg a eredményeit is, vagy a
erősségeit ennek a csapatnak, de tudom a mi erősségeinket. Tudom, hogy hoztunk egy jó csatárt, nem tudom, ha bár mutogatta a ágyékát, de én azt a fáradtságnak tudtam be. Meglátjuk Gavrics, hogy fog játszani, meglátjuk Gácser, hogy fog játszani, meglátjuk Csermák, hogy tudja átmenteni azt a fajta játékát. Meglátjuk, hogy Anzuana Pinto mit fog csinálni a két szélső backposztján, hogyan fogja tudni segíteni, de bízom benne, hogy nyerünk. Nagyon-nagyon bízom benne. Aláírom ezeket a szavakat, még kiteszem azt, hogy azt a kérést, hogy építsük vissza Szolgait és a többieket. Igen, be kell hozni őket ide, ha minden kötél szakadt. Azt nem biztos, hogy megfogadják, de ezt így kellene csinálni. Köszönöm szépen a beszélgetést, és Szakolcán. Hajrá, Dac! Hajrá, Dac! Hajrá, Dac!